Köszöntök mindenkit! Mint ahogy a videó címe is mutatja, volt egyszer egy Pázmány tévé, amit sokan szerettek, sokan nem szerettek. Hát ebből a szempontból, mert 18 éve volt ez a tévé, már olyan nagy jelentőséggel nem bír, hogy kinek mi volt a véleménye róla, de remélem, hogy ezeket a felvételeket látják, akkor a mi munkánk is 18 évre visszamenőleg egy kicsit talán felértékelődik. Jelen pillanatban egy válogatást raktam össze az első adásból. Hát, ahogy nézem a felvételeket, tényleg nagyon sokan már anyukák lettek, és azóta a saját gyermekeik farsangjára járnak, és hát nagyon sokan vannak, akik már nincsenek sajnos közöttünk, és ezért remélem, hogy ezek a videók mindenki számára értékesek lesznek. Nekem minden esetben nagyon fontosak, ezért próbáljuk őket most bedigitalizálni és nézhetővé varázsolni, mert 18 év alatt a szallagok hát igencsak tönkrementek. Kívánok jó szórakozást mindenkinek a felvételekhez, természetesen, hogyha igény lesz rá, akkor majd folytatjuk a sorozatunkat. Most akkor következzen az első adásnak a válogatása. Jó szórakozást kívánok! Nem tudok róla véleményt mondani. Örülnél neki, hogyha lenne? Igen. És néznéd is? Igen. És neked? Én is nézném. Te is néznéd? Köszi szépen. Egy falu tévé indul. Hát jó van. És néznél a tévét? Nézném, szeretem nézni a tévét. Köszönöm szépen. Ez majdnem akkor olyan lesz, mint a hírvívő, csak tévén. Szóval akkor gondolom én, hogy ilyesmi lesz. Na jó van, úgyhogy csak csináljátok. Sziasztok! Csókolom, köszönöm. Hát induljon. És néznéd, örülnél neki, hogyha lenne? Olyan műsorok lesznek benne, természetes. Oké, jó. Már ez érdekéket kell kérdezni. Nem tudom. De neki, hogyha lenne? Néznél a műsort? Oké, köszönöm szépen. Indulni egy falu tévé, hogy mi a véleményed erről? Hát szerintem jó lesz. És nézni fogod, hogyha lehet? Igen. Köszi szépen. Van egy falu tévé, és meg szeretném kérdezni, hogy mi a véleményed erről? Nem tudom. Jó lesz. És nézni fogod, hogyha elindul? Hát van, amelyik adás nem olyan jó. Szóval egyáltalán nem is jó. Például a Duna TV-se. Ez biztos, hogy jobb lesz. Végül is a falunak a dolgairól lesz benne szó, úgyhogy azt hiszem, hogy mindenkit érint. Biztos jó lesz. Köszi. Szerintem jó lesz. És nézni fogjátok? Hát biztos. Te is? Igen. Jó, köszi szépen, csak ezt akartam tenni. Azt szeretném megkérdezni, hogy Pázmányban indulni fog jövő hónapban egy falu tévé, ebben a falu dolgairól lesz szó, amik a faluban történnek, hogy mi a véleménye önnek erről? Nagyon helyes. Nagyon helyes. És nézni fogja akkor a műsor? Szokom is nézni, minden reggel rosszalban vagyok, és mindig nézem a falu tévét. Mondjuk direkt a Pázmánynak a dolgairól lesz benne szó, úgyhogy... Na hát már jöhettek volna előbbre is, például az ősszel nekünk, én is bent voltam az 50 éves osztálytalálkozókon, és be is telefonáltunk a Duna TV, és nem érdekelte őket a dolog. Nagyon sajnálom. A telefonszámomat leírták, és azt mondták, majd hívnak, és a mai napig nem, pedig egy nagyon szép dolog volt. Hát ezt elhiszem. Írni is szép, meg Artén is, meg egy nagyon szép ünnepé volt a helybeli presszóban. Majd a következőnél ott leszünk talán. Még meg is kell írni a következőt. Köszönöm szépen. A dolgairól, amik a faluban történt eseményekről lesz szó, hogy mi a véleményük erről. Falu tévé, tehát hát én szerintem olyan értelemben egy reális, egy nagyon jó dolog, legalább mindenki tudja, tehát a falunak az alsó határától, a felső határáig, hogy mi a probléma. Indulni egy falu tévé, amelyben Pázmánynak a dolgairól, az eseményekről lesz szó, hogy mi a véleménye erről. Nagyon ideje, mert működő úgy sincs, rendszertelen, nagyon jó van egy ilyen adás a tévébe. És nézni fogja? Természetesen. Örülnél neki, hogyha lenne ilyen? Igen. És néznéd is? Igen. Köszi, és te? Örülnél neki? Igen. És te is néznéd? Igen. Köszi szépen. És örülnél neki?
hónapban fog indulni Pázmányban egy Falu TV, hogy mi a véleményed erről? Biztos, hogy jó lesz, csak ne legyen túl sok reklám benne, mert azt nem szeretem. Oké, és tehát nézni fogod akkor a műsor. Igen, mert van kábel tévénk, és szeretem nézni a tévét. Köszi szépen! Lesz, hogy jövő hónapban fog indulni Pázmányban egy Falu TV, amelyben a Pázmányban történtekről lesz szó, hogy mi erről a véleményed, örülsz neki? Igen. És nézni fogod? Igen. Igen. Köszi. Köszönöm, hogy jövő hónapban fog indulni egy Falu TV, amelyben a Pázmányban történtekről lesz szó, hogy örülsz neki? Igen. És nézni fogjátok? Igen. Okay, jó, köszi szépen. Örülnek, hogyha elindul. Nagyon. Nagyon, mert van kábel tévé, nagyon. Köszönöm. Hát az biztos, hogy nagyon jó lesz, mert érdekli a legalább, ha nem is tudunk valamit a Pázmándi, hogy másik falu végén mi történik, legalább meg tudjuk. Köszönöm szépen. Hát biztos, hogy nagyon jó lesz, de nekünk sajnos nincsen kábel tévénk, úgyhogy még nem tudjuk fogni, de hát majd valamikor szeretnénk bevezettetni, úgyhogy remélem, hogy mi is fogjuk látni. Érdekes dolgokat fog biztos mondani a faluról, és többet fogunk megtudni róla. Köszi, és neked mi a véleményed? Biztos nagyon jó lesz, nekünk van kábel tévénk, és biztos meg is fogjuk nézni. Köszi szépen. Véletlenszerűen találkoztunk Tóth Laci bácsival. Beszélgetésünk során felmerült a Pázmándi Független Televízió megalapításának a gondolata. Bennünk ez a gondolat hát régóta megfogalmazódott, és mint kiderült, ezzel nem vagyunk egyedül. Jött volna létre, ha nincs Úrfi Imre vállalkozó, aki a 3 hónapon keresztül minden héten egyszer megtekinthető adásunkat anyagiakban támogatta. Úrfi Imrének ezt köszönjük, és az anyagi támogatás mellett köszönjük az erkölcsi támogatást is. A műsor elkészítésére megalakult egy kis csapat, melynek vezetőjéül felkértük Tóth Laci bácsit. Laci bácsinak is köszönjük a sok segítséget, és hogy bármikor, bármilyen problémával hozzá tudtunk fordulni, és készséggel állt rendelkezésünkre. Továbbá köszönjük a segítséget Úrfi Péter igazgató úrnak, aki biztosította a termet, és bármikor így, amikor szükséges volt és időnk volt, be tudtunk jönni. Továbbá köszönjük a segítséget az iskola összes dolgozójának, és mindazoknak, akik bármi formában segítettek nekünk. Ezt szeretném mondani, hogy célunk a lakosság minden korosztályának a szórakoztatása, és az egyik legfőbb cél, hogy az információkat a lehető leghamarabb a tudomásukra tudjuk juttatni. Azt is el szeretném mondani, hogy ezt a műsort társadalmi munkában csináljuk, tehát semmiféle anyagi támogatást nem kapunk, és nem is várunk ezért. Elérkeztünk a stúdióhoz. Ez a stúdió nem nagy, de annál nagyobb dolgok történnek benne. Ugyanis itt készül el a végleges műsornak a megszerkesztése, a vágás, és némely műsorrészeket itt szoktunk felvenni. Ezen kívül azt is el szeretném még mondani, hogy mindenkinek a segítségét továbbra is várjuk, és bármilyen észrevételeket, esetleges kritikát is nagyon szívesen fogadunk. Hát más nem maradt hátra, mint a műsor készítői nevében mindenkinek jó szórakozást kívánjak a műsorhoz. Jó szórakozást! Péntekenként diszkó van a művelődési házban. Erről nézzenek meg egy bejátszást. Jártok ide diszkóba? Jó a hangulat! Hangulat kedvéért! Itt a hangulat! Látszik a márka? Törlej! És milyen sűrűn jártok ide? Milyen sűrűn járunk? Hetente. Hetente egyszer. És miért pont ide jártok? Nem adja máshova! Hát végül is ugyanez a véleményem nekem is. Nem adja máshova! És mi tetszik nektek ebbe a diszkóba? Semmi. Szintén. Akkor hogy ide jártok? Buli volt. És az buli, hogyha nem tetszik, és mégis ide jártok? Végül is igen. Ja. Végül is tudsz van, ja. Akkor gond nincs. Ja. Úgy gondoljátok, hogyha jól akarjátok magatokat érezni, akkor csak az a lényeg, hogy legyen ital, és akkor minden oké? Nem úgy megy az. Így adja. Mi kell még hozzá ahhoz, hogy jól érezd magad? Jobb zene. Sokkal jobb zene. És van. Néha megvan. Szintén.
Szintén. És egyébként hol szoktatok még kikapcsolódni ezen kívül? Szomszédba. A szomszédos helyiségbe, ahol már azt hiszem jártatok. Ja. Ott. Köszi szépen! A művelődési házban. Ebben a műsorban nézhetik meg az osztály bemutatkozását. Az egyéni előadásokat későbbi műsorunkban fogják látni. Kedves közönség, engedjék meg, hogy sok-sok szeretettel köszönöm mindazokat, akik eljöttek a farsangi mulatságunkra. Röviden ismertetném a mai programot. Kicsit késtünk, de túl sok itt most a mai napon a technika. És hogy nincs elég ülőhely, hát bízunk benne, hogy így állva is azért gyorsan peregnek az események, és cserélődnek, majd talán az emberek és mindenkinek közben le tud ülni. Büfé közben nem lesznek szünetek. Engedjék meg, hogy bemutassam a zsűrit. Külön szeretettel köszöntöm először a hölgyeket, Gergely Bélánét, Ancika nénit. Ő a oszlopos tanul már évek óta mindig zsűritag. Egy tanárnéri, Szorváth Csilla tanárnéri szeretettel köszöntök. És sokszor szeretettel köszönöm, hogy elfogadta a szízeres kanonok urat, hogy elfogadta a meghívásunkat. Még szakadtam nekem ez a kimondás. A következőben szeretném köszönteni a polgármester urat, hogy elfogadta a meghívásunkat, Kitai Tibor. És nem utolsó jára, de mégis utoljára mondanám, Urfi Péter igazgató urat szeretném megköszönni, hogy elfogadta a meghívásunkat. És még mindig egyet ványos izgalmamba kiadtam. Őri Erika tanárnénit szeretettel. A következőben elmondanám, hogy is lesz a mai nap a műsor. Tehát elsőnek őket szeretettel, az indiánok címmel lesz nekik egy rövid kis bemutatkozás.
Nem csak. Jó van. Hosszú töltősönök. Kelő nap. Tengerszem. Gyors kéz. Fehér toll. Igazi haj. Teli has. Jó vicc. Jó től. Jaj, elfelejtettem. Jó, mit? Vagy jó voltál. Jaj, elfelejtettem. Tehát, hogy milyen a Dariga megskáp egy sápat tartott. Menjetek körbe. Menjetek már. Az indiánok után is következnek a macskák.
Malackos csapata, Robert Gida, Malacka, Tigris, Nyuszi, Füles Kanga megérkezett a farsangra. Mint tudjuk, már áll a bál, minket vár a sok barát, táncoljunk hát hajnalig, míg az állarc lehullik. Mici Mackó vagyok, a csekély értelmű medvebocs. Ez az ümmögés jelent valamit. Az egyetlen ok, ami valakit ümmögésre késztethet, az abban a tényben leli magyarázatát, hogy az illető méhecske. Ahol pedig méhecske van, ott méznek is lennie kell. Igazam volt. Itt a méz, az én legkedvesebb barátom. És a mélagús, és a mindig mélagús csupa homokfüles. Jó napot! Jó napot kívánok, ha egyáltalán jónak lehet nevezni az ilyen napot. Fogadjunk, hogy ez Mici Mackó barátom. De jó ez a nap egy kis ünneplésre. Az űrge vagyok. Az űrge vagyok. Az űrge vagyok. Nem adok számlát. Felveszem a pénzt, és felejtjük el egymást. A névjegyemet megkapták, mert nem vagyok benne a könyvben. Nyuszi vagyok, a legnagyobb kertész. Ez a gyönyörű répa és káposzta is az én kertemben termed, és én most mind megeszem őket. Jó napot kívánok, Malacka vagyok, a mese legaranyosabb állatfája. Jaj, már vegyek is! Malacka barátom, hol van? Ismernek engem? Tigris vagyok. A legjobban tudok ugrálni és fára mászni. Ott van Malacka! Jaj, már megint engem találsz meg! Mama, gyere, mama! Erre láttam ugrálni a tigris. Én is ugrálni akarok, meg fára mászni. Jól van, kicsikém, csak meg ne fáradj. Gupikék, törpikék. Elűzött bennünket Aprea falvából. Itt maradhatunk farsangolni. Gyertek, törpök, itt letelepszünk. A selyek között hol tenger, Gupikék, ott laknak ők a törpikék.
a török élete nem csak játék és mese. Hallottál már a gonoszról? A csúf, fokasz, hókusz-pokol, szegény hókusz, mindig melléknél, aztán persze mérgesen morog. Nótat a tök papa, amit régi tök lila, ügyi-fuli-huli okoska. Mi vagyunk az icikék, mi vagyunk a picikék, a huplikék, törpikék. Én farsang alkalmából elkészítettem egy nagyon szép többverset. Itt a farsang hóha-hó, a törpök kedve mindig jó. Felvesszük ötletes jelmezünk, és még hókuszpok se tudja elvenni a kedvünk. Itt a farsang áll a pár, énekel a sok madár. Csátásjának a kedves törpök, bár okoska még mindig dörmög. Szeretjük mi ezt a napot, mert a törpök szeme ragyog. Ünnepeljünk együtt tovább, sírjuk táncot törpapát. Itt a vége, fussál véle, de ne félj, nincs még vége. Ha tetszett versem, tapsol nagyot, és ne felejtsd el ezt a napot. Elültetem a virágokat, és megöntözöm. Ugye szépek a virágok? Fúj, én utálom a virágokat, én nem szeretem a virágokat. Neked semmi se tetszik, duli-fuli. Szegény veréb, megtépázta a héja. Ez nem is veréb, hanem fecske. Okoska, te semmit se tudsz a madarakról. Sinyissa ki az új ajándékomat. Nézzétek meg a festményet, amit erről a helyről festettem. Nagyon szép! Nem szeretem a festményt. Elkészítettem az új süteményemet. Jó, sétálj le a Zsülihez. Jó? És akkor utána Feri mondja. Hagyjatok aludni! Ti mindent csináljátok a dolgokat, hát engem miért nem hagytok aludni? Szentséges körbeleg! Itt van hókuszpok! Ezek a nyavajás törpök megint megszöktek. Egyszer úgyis elkapom őket, és törpölkötet csinálok belőlük. Hókuszpok, mindig mellé fog, aztán persze mérgesen morog. Nótat a törpapa, amit térfi törpilla, ügyi-fuli-duli okoska. Mi vagyunk az icikék, mi vagyunk a picikék, a huplikék, törpikék. Jó, jó. Elmondanám, hogy a gonosz fog, az különben szerződött a Pázmándi foci csapathoz, tehát egy valami varázslatos erő kell ide, de most bemutatom, hogy úgy néz ki egy igazi aranycsapat. Következő számunk, tehát az aranycsapat. Nem menjetek, hogy ott mondtam. Igen. Figyelj. Függöny.
Budai, Buzánki, Hidegkuti, Lórán, Lantos, Kocsis, Puskás, Zakariás, közönség, most nagy meglepetés lesz, a Pázmándi asszonyi kórus következik. Megiszappanozza
olcsó tagozatosoknak a csoportos műsora fejeződött be, és 20 perc szünet lesz, utána jönnek tehát a veszünk, de minden nap elmegyünk mellettük. Milyen problémát észrevesznek, szóljanak. Fényképezni nyugodtan. Le lehet fényképezni. Itt a probléma. Most jelen pillanatban. És most a szomszédommal pontosan ezen vitatkozunk, hogy ő előtte megáll a víz és bemegy a háza alá. Bemegy a háza alá. De ugyanakkor ennek is lenne egy reális megoldása. Tehát olyan értelemben, hogy... Őnekik meg onnan ki kell járja. Na most értelemben, hogy innét az összes víz, tehát ami onnét jön is, meg innét jön is, itt egy összecsoportosú, tehát levezető árok nincsen. Víz levezető árok. És 2-3 háznál itt, ami fölgyűlik víz. Tehát úgy néz ki, mint egy velencei tó, és bemegy a házak alá. Az illető megépítette a házat, gondolom, majd értelemben, hogy tehát nem azért, hogy utána egy éven vagy 2 éven belül megrepedjen, mert alá folyik a víz. És akkor a másik pedig az, hogy itt ez a szép kopjafa. Hát Pázmánnak mondhatom azt, hogy a disze, ugye? Egy pázmándi születésű illető, faforagó csinálta, nagyon szép volt az átadás, nagyon jó volt minden, de viszont a környékét, hát ha megnézzük, hogyan néz ki. Többet nem tudok mondani. Kezdeményezést is felkarolt az önkormányzati képviselőtestület, ezt a kis stúdiót, amelyet most jelen pillanatban is nézhetnek kedves nézőink. Ezt szeretném mindenféleképpen felvállalni, és az önök segítségét kérni ehhez. Igen, hiszen ez nagyon nagy anyagi ráfordítás, nagyon nagy anyagi megterhelés jelentene az önkormányzat részére, és a fiatalokból álló szerkesztő társaság nem tudja anyagilag magára vállalni. Mi megpróbálunk lehetőségeinkhez mérten mindent megadni, mind technikailag, mind anyagilag, erkölcsileg, amelyet támogatni tudjuk. Ezt a kis helyi stúdiót ahhoz, hogy önök napra készek legyenek információkban, és a helyi közéletet be tudjuk mutatni. Kérném, fogadják ezt a kis társaságot nagyon sok szeretettel. A 3 hónapos próbaidő során el fog válni az, hogy miképpen is tudjuk technikailag, szervezésileg megoldani a stúdiónkat. Remélem, hogy jó tapasztalatokkal fogunk leülni 2-3 hónap után. Arra vonatkozóan, hogy meg tudjuk beszélni, hogy miképp is folytassuk ezt a kis kábel TV stúdiót. Most megfogadja az Isten lábikóját. Itt vannak ezek a képkeretek. Potom suskáért vettem őket itthon, de ezért Bécsben milliókat fizetnek. Ha megtartaná nekem ezeket itt holnapig, azt nagyon megköszönném. Hát nem is tudom. Lopás, csempészés, ingyen. Durva itt az üzlet. Hát a 2 között. Nézze, hogyha maga ezeket a képkereteket nekem holnap megőrzi, akkor én befizetem magát egy egész napra a lovin. Nál az alku vagy ül? A büfével együtt. Rendben, áll az alku. Krisztike, hoztál Bencsit? Ha átbíznám a gyöveket, sose nőne meg. Tedd fel, Bencsikém, a telefon, mondjad szépen, haló, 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 nem. Nem fizetek egy fillért sem. Nekem nem kell a maga homlok tormája, kenje a hajába. Már eddig vagyok. Telefonszámla, villanyszámla. Ágikám, szevasz, Ágikám! Ez nem számla, ez a hajnalka. Gyere, nézd meg, mit fog szólni hozzá édes jó Lajosom, ha meglátjuk.
Van benne hús, tészta, meg rengeteg magni kocka. Jaj, ezt majd elfelejtettem. Itt találtam az ajtóban. A házat körülvettük, a vizet megmérgeztük, a telefonban bomba van. Ha nem adjátok meg az árut, szomjan fogtok nekem! Jaj, úgy megszomjaztam. Innék egy kis vizet. Anyikám, nem folyik a víz, csak ezt a hangot adja. Biztos most teszik bele a mérget. Akkor én most mentem is. Jó, nem mentem, körülvették a házat. Jézusom, a torma, biztos az az ár. Na jó, én ezt nem bírom fel, felhívom a rendőrséget. Ne, bombol a telefonba. Jaj, majdnem elfelejtettem. Ágicám, nem a Krisztikém egyik cikkéről van szó? Bizony, ha nincs paprika, meg vegeta, ahol mozzák a vizet. Na és az Ádám barátai a diszkóba? Mi? Megőrültök, Kriszta. Bár, ha jobban belegondolunk, akiket elgáncsoltam a diszkó bejárata előtt. De az lehetetlen. Ők annyit fognak ülni, mint Varjorpán. De frissisebb, mi van akkor, ha a ti osztályotokból ökölködik valaki? A mi osztályunkból? Az lehetetlen. Dentvai, a jégkocka, csúzli. Mi? Ti kilőttétek a tanárhúg ablakát? Nem lőttük ki, csak beszaponoztuk a küszöbért. Akkor hát esett mindegy nagy kabát. Egy kocsi állt meg a ház előtt. Háló család, mi ez a kint targolat? Nagypapa, hogy jutották be a házba? Az ajtón keresztül. És nem lettek idegeneket a ház körül? Nem, na én már mentem is. Mi ez, nagypapa? Ezek csak ilyen rajztáblák. Rajztáblák? Mutassa ezeket, nagypapa. Miféle keretek ezek? Antikok az Alföldi megbízott rá, hogy... Jaj, jó napot kívánok! Maga, csecsen! Ezt kérdezi, vagy mondja Krisztácska. Egyébként még mindig Alföldi, de én nekem már rohannom kell, így sem vagyok. Akkor biztos az az áru. Miféle áru? Ezt a maga panzája írta. Jézusom, miféle árut rejtegetnek? Hát még maga kérdi? De én most már mennem kell, lekésem a bécsi vonatot. Menjen, ha mer! Megyek is! Egy pillanat. Mit írnak ebben a levélben? Házat körülvettük. Hát akkor én inkább maradnék is. Foglaljon itt helyet állunk, Alföldi. Köszönöm. Végül is még van volat. Szia, Vilikém! Jókolom, Károly bácsi! Itt vagyok, édesanyja. Már mindenhol kerestelek tégedet. Úgy értem, hogy elvesztettem egy papírt. Jé, ez az a papír. Pont a bankrablást forgatjuk a belvárosban. Ez a tiéd? Miért? Igen, az enyémé. Nem baj, a kellékesek majd csinálnak másikat. Eddig vagyok! Billy, te nagyon hülye. Szerintem is. Ez a műsor nem jött volna létre, ha nincs a 6. osztály. És ezért esett kútba az én üzletem. Adjö! Itt a becsület! Jó, jó. Következő a 7. B-osztály a Talmas. Istenem, de boldog vagyok, hogy anyu és Bobby egymásra találtak. Charlie, te egyre szebb vagy. Jól érzed magad, kicsit? Igen, de mikor házasodtok már össze? Egy pillanat, üdvözlöm Bobbyt. Menj csak menj, soha nem lesz már nyugtom ettől az embertől. Szervusztok. Szervusz, Pamela. Istenem, melyiket válasszam? Inkább meghalok. Bobby! Tönkreteszlek, Jockey. Mandy, örülök, hogy megüt az eszed. Reszkessetek, júingok!
Nem tetszik nekem ez a nő, valami nincs rendben körülötte. Várj csak, nagy menő, túljárok én az eszeden. Samantha, ne igyál már annyit. Én úgy irigyellek, neked legalább ott van a kis Johnny. Igen, igen, na de az apja... Kedves családom, úgy szeretlek benneteket. Ígyunk mindannyian az én egészségemre. A tintásnak nem jár? Igen, most a 8. osztály több apró jelenete lesz, megpróbálják viccesen egy-két dolgot előadni, fogadják őket szeretettel. Dia, ott a szekrény. Maris! Jövök már! Mi sajtót? Hát igyekezzél már! Hello, édes! Jaj, hello, édesen! De jó, hogy jöttél! Olyan szexis vagy ez a szerelés, valami fantasztikus! Gyorsan vetközél, mert jön a férjem, aztán olyan bajok lesznek, hogy Isten! Húha, gyorsan be a szekrénybe, gyerünk gyorsan! Isten, ki lehet az? Maris, hol vagy már? Jaj, Istenem! Jaj, hello, édes kis vadmacskám, jaj, de jól nézel ki. Istenem, ma úgy unatkoztam is. Ó, igen? Igen, igyekezzél vetkőzzél, mert jön a férjem, aztán. Úristen, már megint kopognak, gyorsan be a szekrénybe, menj már. Maris, hol vagy? Hello, édes! Jaj, de jól nézek ki. Vetkőzzél gyorsan, mert jön a férjem. Úristen, kopognak, gyerünk be a szekrénybe, menj már. Maris, jövök már. Jaj, biztos a férjem. Jaj, de. Hello, édes. Istenem, de jól nézek. Én te is. Jaj, hát jó, vetkőzzél gyorsan, mert a férjem jön, aztán hát baj lesz. Már megint kopognak, gyorsan be a szekrénybe, menj már. Maris, jövök már. Jaj, biztos már férjem. Jaj, hello, édes. Istenem, milyen jól nézek ki. Gyorsan vetkőzzél. Jaj, gyorsan legyen a férjem. Édesem! Maris, hol vagy már? Jövök már. Mi lesz itt? Jó napot kívánok! Szia, Maris! Szia, édesem! Később kellett volna jönnöd. Hát, ahol eljöttem a munkából, vendégek jönnek. Hát azt tudom. Gyorsan át kell öltöznöm. Ne öltözzél, menjél, fürödjél, majd én viszem neked a ruhákat, mennyi nyugodtan. Nem, édesem! Mennyi fürödjél le, nagyon fontos, hogy nem lehet hozzányúlni a ruhákhoz. De édesem, lehet. Kopognak, hát. Maris elküldtem WC-re mennyi sajtot. Hogy elküldtem WC-re? Jó napot! Hunafél! Amíg ezek így mit képzelnek maguk fel? Forgatják a lakást. Ha ezek mit vannak?
99 per C-be elájut egy nő. Siessenek! Kérem, köszönöm. Vidd már innen. Rakodj már el. Jó, bezválok szemében innen. Megint csak ez az újságban. Isten. Gézó, házborzat, hogy mindent itt hagysz mindent. Maris! Ajtó! Jó napot! Hello! Hello, édesem! De jó, hogy jöttél, már megint csak ez az újságban. Aztán egy döglésért minden. Mesélj, hogy ment a szülés? Jaj, nagyon jó lett. 4-es ikreim születtek. És mik a nevük? Hát annyi lett, már nevüket se tudom. Hogy nem tudod? Hát sajnos nekünk nincsen most gyerekünk. Hát hogy mondhatsz ilyet, hiszen tőle vannak az én gyerekeim. Hogy tőle van? Hát hogy? Hát hogy mondhatsz ilyet? Jézus, ne ficánkodj, itt maradsz. Gyerekek, gyertek be! Egy remek, honnan nézed, a lényeg meg egy megeztés még. A négy számos tevő, a négy asszony, a négyes lényeg, a hármasok. Ez a négy az majdnem 5 légy. Gyerekek, mit csináltok a sulákszőnyegen? Mert most hozták, Istenem, vigyed már innen el őket. Bibi, mi az új Pampers Faces-t használjuk, ami nem engedi át a szivárgást, csak a szagokat. Úgy érzem. Vigyed már innen el őket. Jó van, visszajövök majd egy hét múlva. Majd még megbeszéljük ezt az ügyet, szervusz, menjél már, Istenem. Gyertek, gyerekek! Hallod a Jézus, mit hallok én? Takarodj innen! Ilyen